Önök a Halas Televízió hírműsorát látják. Azonnal kezdünk. Ott az út felborult a Picasso, a baleset a Zsanai úton történt. Új eszközökkel gazdagodott a helyi mentőállomás, ha kritikus értéket észlel, hangos jelzést ad a berendezés. Finisében a fenyőárusítása, a halasiak egyre jobban keresik a nemes fákat, míg mások ragaszkodnak a hagyományos erdei fekete fenyőkhöz. Összefogott a két katolikus iskola, együttműködési megállapodást kötött a Szent József iskola és a Rákóczi Ferenc gimnázium. Jó estét kívánok! Önök a Halas Televízió péntek esti hírműsorát látják. Nem sérültnek annak a Citroen Picasso-nak a sofőrje, amely ma délután borult fel Kiskunhalastól 4 kilométerre a Zsanai úton. Az autó Kiskunhalas felől közlekedett, amikor egy jobbra ívelő kanyar után a vezetője elvesztette uralmát a jármű felett, elhagyta az útpályát, majd tetejére borult. A helyszínen azt tapasztaltuk, hogy az aszfalt csúszós volt. A műszaki mentést a halasi tűzoltók végezték. Néhány nappal ezelőtt ugyanígy történt egy másik baleset is. Erről árulkodnak az útmenti roncsdarabok. Katonai konténertábor épül Kelebián. A Honvédség hódmezővásárhelyi laktanyája az egyetlen működő laktanya a 175 kilométeres magyar-szerb határ térségében, így innen járnak a katonák a határra. Ezt a napokban Simicskó István nyilatkozta. Mint mondta, fel kell készülni a migrációs válság elhúzódására azért, hogy ne távolabbról kelljen folyamatosan szállítani a katonákat, határvédelmi bázisok kialakításáról döntöttek így. A lehetőségekhez képest kultúrát, körülményeket teremtenek a katonáknak. Egy ilyen hely épül Kelebián. A bázisok és utak építésében részt vesz egy osztrák műszaki század is. A honvédelmi miniszter a napokban ajándékot is vitt a Kelebián szolgáló katonáknak. Újabb, a mindennapi betegellátásban fontos eszközt vásárolt a Kiskunhalasi Mentőalapítványa helyi mentőállomás számára. A 650 ezer forint értékű betegőrző monitor vérnyomást, pulzusszámot, testhőmérsékletet is mér, és ha a kritikus értéket észlel, hangos jelzést ad. Hamarosan pedig az újraélesztésben használható speciális berendezést állítanak szolgálatba. Azért jó ez, hiszen egyszerre több paraméter tud monitorizálni, a pulzusnak a frekvenciáját, minőségét, a vérnyomás értéket és a véroxigén szintjét. A Kiskunhalasi mentőállomás legújabb eszközét mutatta be Malustyik László. A speciális monitort a Kiskunhalasi mentőalapítvány vásárolta meg az adó 1%-os felajánlásából összesen 650 ezer forint értékben. A mentőtisztet megkértük, hogy mutassuk be működés közben is a berendezést. Tehát az oxigén szintje a betegnek 94%-on van. Ez normál érték, ezt ő elfogadja. De a vérnyomást már magasnak ítéli meg. Sírja azt is, hogy figyelj oda, mert ez nem jó. Tehát ezért is hasznos ez a készülék, hogy mellett közben zajban, rászkódásban riaszt, hogy hoppá, figyelj oda, mert az érték eltér a normálistól. A monitorhoz nem csak felnőttek, hanem gyermekek vizsgálatához elengedhetetlen kiegészítők is vannak. Mostantól már két ilyen eszköz áll rendelkezésére a halasi mentőknek. Nagy József állomásvezető mentőtiszt elmondta, hogy szinte minden nap használják ezt a monitort. Természetesen nagy jelentőségű, hiszen ez a mindennapi használatban valóban használva van. Ez a 24-es kocsinkra kerül föl. Ez egy őrző-monitorozó rendszer, amit minden betegnél nagyon jól tudunk használni. Pontos értékekkel szolgáltat, megbízható jó eszköz, és valóban a betegellátást ez nagyban segíti. Megtudtuk azt is, hogy a közeljövőben még egy eszközt kapnak. A mentőszolgálat alapítványának és a halasi alapítványnak köszönhetően. Egy olyan eszköz fog majd beszerzésre kerülni, ami az újraélesztésben használható, a munkánkat fogja majd segíteni. Ez egy olyan eszköz, ami a mákas kompressziókban segíti, majd is szabadít fel egy embert.
102 fő foglalkoztatására lesz lehetőség jövő márciustól, ha nyer a kiskunhalasi kérelem. A képviselőtestület a csütörtöki ülésen határozott a jelentkezés benyújtásáról. A tervek szerint a munkások a belvíz elvezetésben, az illegális hulladék lerakók felszámolásában és a belterületi utak karbantartásában vehetnek majd részt. Tervezik még térkőgyártás beindítását is. Valamennyi területen forrás állhat rendelkezésre a szükséges eszközök beszerzésére is, így traktort, fűkaszát, zagyszivattyút, patkahengert, betonkeverőt is lehetne vásárolni. A programhoz a városnak 939 000 forintos önrészt kell biztosítani. A képviselők 13 igen szavazattal támogatták az előterjesztést. Széles kínálat, mérettől, fajtától függő árak, Halas több pontján is van fenyőfaárusítás. Van, aki ragaszkodik a hagyományos erdei fekete fenyőhöz, de sokan megkedvelték az úgynevezett nemes fenyőket is. Földlabdás fát általában azok választanak, akik az ünnep után ki tudják ültetni a kertjükbe. Kisebb és nagyobb, vágott és földlabdás. Halas több pontján is hozzá lehet jutni a karácsonyfának való fenyőkhöz. Most már nincs sok idő karácsonyig, így egyre nagyobb az érdeklődés a fák iránt. Az árak a tavalyihoz hasonlóak, de van, ahol volt némi emelkedés. Az árakat több tényező alakítja, de főként a fák nagysága, minősége és formássága. A kisfa az legalábbis nálam nem annyira kellendő. Inkább a közép kategória és a nagy méret. Abban milyen fákat keresnek, ami úgy jobban bírja a meleg lakásokat, tartósabbakat? Igen, most már egyre jobban azt keresik, tehát nem a potyogós fajtát, ezért tartok én is csak két fajtát, a normant és a fekete fenyőt. Egyre gyakoribb, hogy a vevők már a karácsonyfa talppal együtt érkeznek, így megelőzik az otthoni idegeskedést, és az árusokat kérik meg, hogy faragják bele a fát a talpba. A vevők többnyire az árat, a méretet és a tartóságot tartják a fő szempontoknak a válogatás közben. Lényeges, hogy hova teszi az ember a fenyőt, a másik az pedig a tartóság, és akkor úgy jön az ár is. De hát, mit tudom én, az embernek sok felé kell költeni, unokától kezdve családra, mindenkire. Futó Ferencéknél általában erdei fekete fenyőből készül a karácsonyfa. Annak idején vettem én olyan fenyőket, amit ki lehet ültetni. Csak sajnos, ahol én most lakom, erre nincs mód. És akkor azt szoktam csinálni, hogy pótlólag van nekem cserépkályám, és akkor, mikor vége karácsonynak, nem kidobom, szépen összedarabolom, megszárad egy kicsit, és gyújtósnak ennek vannak el. Ez már egy másik fenyőfárusító hely. Ágak is vannak, hiszen van, aki kimondottan azt keres. Iskolai ünnepséget tartunk Karácsonyváron, délután lesz a mai nap, ahol megajándékozzuk egymást, és hát úgy gondoltam, hogy egy-két fenyőággal megpróbálom az ünnep hangulatát megteremteni, így benti körülmények között is. A kereskedők tapasztalata szerint a halasiak az utóbbi években megkedvelték a nemes fenyőket, a lucot, az ezüstöt és a normant. Kiskalason rászoktak itt már utóbbi 10 éven belül a nemes fenyőre, és nagyon tetszetősé vált a Norman változat. Tehát mondhatom itt a tiszta normant, jegénye fenyőt, vagy akár duklászt, az is volt, csak az most nincs, az volt, kifogyott. De mondjuk az nem is annyira jó, mert nem annyira gyönyörű, szép, meg illatos citromillata van, de nem annyira jó a tartása neki. Egy rugalmas fa. A lucfenyő a legpotyogósabb, főként meleg lakásokban, ezért ezt a fajtát azok választják, akik karácsony után egyből lebontják a fát. Aki teheti, jó, ha vízbe állítja ezt a fajtát. Ajánlatos, hogyha megvették, megvágni az alját és kint hagyni vízbe állítva. Az ezüst fenyőnek jó a tartása, de igen szúrós. A norman fenyőnek jó a tartása, és körülbelül 2 hétig a víz keresztig is bírja a lakásokban. A legtartósabb az erdei fekete fenyő, az akár februárig is bírja. Megállapodást kötött a két iskola. Már eddig is jó volt a kapcsolat a Szent József iskola és a Rákóczi Ferenc gimnázium és szakgimnázium között, de most még több területen szeretnének együttműködni. A Szent Józsefes diákok a héten például a Rákóczi informatikai teremmel ismerkedtek. Nagyon ügyes vagy, gyerek, szukor! Ja, szukor!
Várjunk, gyere, mert te már régen voltál. A Szent József iskola diákjai játszanak a Rákóczi Ferenc gimnázium és szakgimnázium informatika termében. A jövőben még rendszeresebbek lesznek ezek az alkalmak. A két katolikus fenntartású intézmény vezetői most kötöttek megállapodást arról, hogy az eddigieknél is aktívabbá teszik az iskoláik közötti kapcsolatot. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy amit mi elkezdünk az óvodai nevelésünkkel, az általános iskolába folytatunk, annak legyen egy továbbvitele, és a középiskolában, gimnáziumban azt is tudják folytatni a gyerekek. Nekünk nagyon fontos, hogy a hitélet mellett a szakmaisággal is a gyerekeket először tudjuk segíteni a céljaik megvalósításában. Egy olyan megállapodást kötöttünk, hogy a gyerekeink tavasszal, ősszel meghatározott eseményeken eljönnek az iskolába, a gyerekeink betekintést kapnak a középiskolai gimnáziumi életbe, és ezáltal elősegíthessük bennük, hogy jobban el tudják dönteni, hogy tényleg milyen céljaik vannak, és hogy föl tudjanak készülni a továbbtanulásra. A két iskola több területen is együtt fog működni, ilyen a sport, az informatika és a természettudományok. Gondolkodásunkban alapvetően három fontos terület van, amiben együtt tudunk működni. Azt gondolom, hogy köztudott az, hogy a Rákóczinak az informatikai infrastruktúrája tanári feltételrendszerbéli háttere az példaértékű, akár magyar kitekintéssel is. Azt gondoljuk, hogy a Szent József Általános Iskola diákjainak informatikai területen egy csomó jó lehetőséget tudunk kínálni, mutatni. A gondolkodásunk szerint nagyon fontos terület a természettudományos tantárgyak területe is. Hosszú évtizedek óta fontos törekvése volt az iskolának, hogy a kémia-fizika feltételrendszerét gyarapítsa. Itt is én azt gondolom, hogy nagyon jó viszonyokat teremtettünk. Ezeknek a remek fiataloknak a természettudományos tantárgyak vonatkozásában is szeretnénk plusz lehetőségeket mutatni, és hát nem mehetünk el szótlanul a sport mellett sem. A harmadik olyan hangsúlyozott terület, amiben a közreműködésünk, vagy együttműködésünket szorosabbra fűznénk, az pedig a sport. A két iskolát az egyházi neveltetés, a katolikus értékek is összekötik. Egy katolikus iskolából hozzánk érkező kisdiák számos olyan ismerettel, olyan háttérrel, olyan indítatással érkezik már ide meg hozzánk 9. osztályban, amire mi tudunk építeni, és ilyen vonatkozásban a küldetés tudatunkat ezekkel a diákokkal még hatékonyabban vihetjük a céljaink felé. Ma is adventi hangulat és adventi programok várták a Lass főterén az érdeklődőket. A Városmarketing irodában mézes kalácsot lehetett sütni, a határon túli Szent Tamásról betlehemesek érkeztek. Itt volt Olá Maja, a 7. pont karaoke verseny győztese. A Nap sztár fellépője Péter Sramek este 6 órakor lépett színpadra. A nap különlegessége volt a fényfestéses fotózás. Látványos angyalszárnyas képek készültek így módon. Erre még vasárnap is lehetőség nyílik 5-19 óráig. A Halas Televízió szerkesztősége előtt van felállítva a paravan. Az elkészült fényképeket közzétesszük a Halas Média hivatalos Facebook oldalán. A hétvégén is érdemes lesz ellátogatni Halas főterére. Szombaton 16 órakor kezdődik az adventi színpadon a Pont Karaoke Gála. És ugyanebben az időpontban egy különleges kiállítás nyílik a Városmarketing irodában. Munkatársunk Pál László összegyűjtötte Szűcs Judit hanghordozóit. Ezeket a kazettákat, lemezeket lehet megnézni a jubileumi tárlaton. Maga az énekesnő is Halasra érkezik, Szűcs Judit koncertje 17:30 kezdődik. A szombati napot X-Mux Party zárja. December 18-án vasárnap délután 4 órakor a Fazekas iskola karácsonyi műsorával kezdődnek a programok. Az adventi közös gyertyagyújtás időpontja délután 5 óra, a 4. gyertya lángja az Evangélikus Egyház közreműködésével lobban majd lángra a Zene Pavilonnál. De bemutatkoznak a Virágzó Tehetségek Művészeti Egyesület táncosai is. Műsorunk végéhez érve röviden összefoglaljuk a nap főbb híreit. Csúszott az út, felborult a Picasso, a baleset a Zsanai úton történt.
Új eszközökkel gazdagodott a helyi mentőállomás, ha kritikus értéket észlel, hangos jelzést ad a berendezés. Finisében a fenyőárusítása, a halasiak egyre jobban keresik a nemes fákat, míg mások ragaszkodnak a hagyományos erdei fekete fenyőkhöz. Összefogott a két katolikus iskola, együttműködési megállapodást kötött a Szent József iskola és a Rákóczi Ferenc gimnázium. A híradó ezzel véget ért, a folytatásban jön az időjárás előrejelzés, aztán a napi mozaikot láthatják. Ma a Szandi és Muri Enikő halasi adventi koncertjéből mutatunk felvételeket, friss híradóval legközelebb hétfőn este jelentkezünk, viszontlátásra.